Nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket az e-heti Laptiming műsorban, amelyben már szokásunkhoz híven kicsit végignézzük, mi volt az elmúlt évben. Visszatekintés vagy best of, kinek hogyan tetszik, de a lényeg, hogy mazsolázgatunk a 2024-es évünk első feléből. Tartsatok velünk, hiszen lesz sok izgalmas kör és eredmény, és elképzelhető, hogy olyan adással is találkozhattok, ami esetleg kimaradt nektek tavaly, és érdemessé válhat az újranézésre. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Az év elejére esett egy izgalmas BMW modell, amelyet Csík Norbi barátunk hozott nekünk, és amely autópályás kultúrált használatkor bizony képes az 5 liter körüli fogyasztásra is. Azonban bíztunk benne, hogy a legjobb dízel eredmény is meg lehet neki. Azt mondta, hogy azért jött lassan, hogy ne legyen bogaras, mert az kínos. De cserébe így meg 4,8-at fogyaszt a kocsi. Ezt tudják a BMW-nél is, csak fordítva írták, mert ugye 840, tehát 4,5 fordítva olvasva. Mit kell tudnunk erről? Szép. Szép. Szép és nagy, ugye ez Grand Coupé. És eladó, azért mondjuk kell. Szép és nagy és eladó, és a... Mondjuk szerintem Norbi bízik benne, mire lemegy az adás, már rég eladta. Kétszer. Rendszámából lehet tippelni rá, hogy hol eladó. Figyelj, szerintem az egyik legjobb ilyen utazó, tehát én továbbra is kitartok amellett a véleményem mellett, hogy utazni dízelautóval kell, vagy szabad, vagy hatékony. 4-8. Jó, de ha nem 4-8, hanem hogyha mész nem 110, hanem normális autópályát, vagy fogyaszt 6 litert, akkor mi van? Tehát akkor is 1000 km fölötti hatótáv, és akkor megállsz 10 perc és mész tovább. Tehát, hogy 1000 kilométert azért leülni egy húzamba, az bőven elég. Ugye ez Grand Coupé, tehát ez már más hosszú... embert nem ismerek rajtad kívül, aki ezt megpróbálná. Most már azért én sem öregszem. 950-nél már azt mondom, hogy elég. Kicsit már húzza által. És 950-nél miért nem fogyaszt többet ez a szar? Menjünk gyorsabban. Miért kell megállni? Igen, 950, igen, az egy olyan 5 óra, tudod. Na mindegy. Na, nagyon meglepő a rajzból egyébként, hogy elmegy, mert ugye fel se forog meg semmilyen. Tudod, ülsz benne ebbe a dízel, nagyon ilyen, ugye nem kattog ez már egy ilyen nagy dízel, hanem ez a duruzsolás, és ezt is csak így elkezd tolni, mint az őrült. Két körön a i30N mögött van 3 tizeddel, tehát pont ő az ellenfél. Neki is 2 aprót bele. 74. Az a jó, hogy... A tiéd 77 volt egyébként, még jobban tudtál rajtolni. Ő 2-t belekapart. Ja. Ott húztál el, ott láttam is. És ugye közben lassultam végig, tehát az volt a baj. Kicsit, mintha neki jobban mocorogni. Igen. Nagyon kis kultúrát, tehát olyan rendeset mentél. Ide olyan szépen kifordul. 117 volt az átmenet, de arra is kíváncsi vagyok, meg neki is annyi. És ugye nem kell birkózni, pont az a teljesítmény, nem kell birkózni, azért kigyorsíts. Rájössz, hogy csak itt tol. Teszi a dolgát szépen. Egyben van ezekkel túl drágák, ami... Igen. Szépen agresszíven rángatja. Igen. Tehát most olyan, mintha te vezetnél most. És közben nem. Na halljuk. Kíváncsi vagyok, mennyit javított. Bár a rajtot ugye elrontotta hozzám képest. Időmérés első kör 47,902. Tessék, idő 1 perc új. 30,598.
Alig kellett párat aludni, és jött is egy konkurens csatorna csodakocsia, hiszen Ámon Olivér érkezett a GR Yarisszal, amely persze azóta már jócskán többet tud, de bizony szinte alapállapotban is komolyat gurított. Van egy semi-slick rajta, egy Toyo semi-slick, egyébként csak egy ültetőrugót kapott, egy Airbag settet, 25 millivel lejjebb van, kicsit keményebb így. Van egy másik kipufogó rendszer alatta, OPF delete van, egy légszűrő, amivel több levegőt kap, nem tudom, hogy teljesítményben számít, nem valószínű, hogy így még a gyári EQ-val túl sokat, a Cyvex lesz majd a következő lépésünk. Benne van 2 rekáró pole position, ami viszont nagyon sokat számít a gyárihoz képest, mert lejjebb is van, meg tart is. Szerintem durván ennyi. Hát meg Ultra Ledger felni, ahogy látom. Igen. Hát nyilván az kilókat szeretted elhagyni. Igen, meg hát annyira drága az a gyári felni, amit a sportcsomaghoz adnak, hogy már csak azért is levettük, mert félelem, azt nem akartuk bántani. Majd mikor alig használt orvosautóként el akarja adni, akkor vissza tudják rakni. Hát persze, akkor karcmentes legyen. Hogy ez most lesz elni. Motorhoz még nem nyúltatok, az látszik. Nem. Hát azt mondtad, hogy kipufogónak a szűrő, az lassan lesz egyébként. A kipufogó is egy ilyen szolid választás, nem? Ja, és egy szelepes egyébként, szóval ezt még el is lehet zárni. És akkor halkabb. Ez főleg hidegindításnál jó, mert akkor nagyon ordít ez. És hogyha ezt becsukva indítod, akkor meg tök diszkrét. Azért túrja az elejét. És tudod, ilyenkor már egybe gondolkozik, hogy mit is lehetne variálni. 117 volt az átmeneti tempója. Szerintem miért ez a semi-slick, ezt szereted, vagy? Nem, nekem nincs tapasztalatom így pályázós slickekkel. Ez volt éppen elérhető méretben is, meg szállítási időben is ez lett. Igen, ez egy fontos mondat manapság, a szállítási idő. Hát igen, hogy egyáltalán mi tud jönni, igen. Mit tudsz megvenni. Meg ilyen volt a Justira is kicsiben, és akartunk összehasonlítós videót, és akkor ez is szempont volt, hogy akkor legyen ugyanolyan, hogy ne a gumin menjen el a teszt. Igen, látványra ez még nagyon ortolós autó. Na de halljuk. És első kör 46,682. Összidő 1 perc 28,511. Akkor azért a korábbi Yarisoknál, meg a versenyautónál is 8 tized, hogy van? 4, 6 és 6 tizeddel jobb, igen, mind a kettőnél. És a második leggyorsabb Toyota csak a Ádámék GRM versenyautója veri meg. Az ekte pályautó, igen. Tudjátok jól, hogy a szívünk csücske a versenyzés, és azon belül is a Rally 2-es autó kipróbálása. És ehhez az Euroszor Racing és Puskádi Jani bizony nagyon sok segítséget ad, hiszen elhoz minden szekeret, amit megtalál a műhelyében. Így ülhettek a legújabb Skoda termékbe is a fiúk, a Fabia RS-be, amely azonban nem igazán tudott maradandót alkotni kakucson. Nem is, hogy emlékszem, mikor az első R5-öt hoztad még, azzal elindulni egy kész kihívás volt. Sokkal kényelmesebb, tehát ez vezetőbarátabb. Ez egy kicsit csalóka is, mert beülnek, hogy hú de kényelmes, aztán csodálkoznak, hogy nem mentek 80-nal jobbat, hát nem. Szerintem a Velencei azért esett el vele, ott is beleülsz, és akkor komfortosnak érzed. Tessék! Csabánk háttal áll a rendezvénynek. Leesett a GoPro, és vissza akar érte menni. Ja. Egyébként azon se csodálkoznék, mert már nem látom a tetején. De ennyit már nem menne vissza. Csak helyet talált, hogy visszaforduljon. Gyakorolgatja a kéziféket, ha már... Jó, tehát nem új gumi van rajta. Hát jó, hát lássuk be. Nem is arról szól. Attól még nem kell megforogni. Ja, jó, persze, csak mondom. Hát ott szétmelegítetted. Hát meg melegíteni kell marhára, főleg a keményet. Persze.
öblösebb, ilyen, azt ugye, amikor ezt megkezdeni, Warburgolja. Hát mondjuk ilyen hangú Warburg egyébként rajtprogramban meg semmiben sem, messze nem olyan hangos, mint mondjuk az Evo volt. Emlékszem, hogy az Evo meg a normálhoz képest, amikor Bulgáriában egymás mellett álltunk, akkor volt az, hogy úristen, ez meg elkezdett tényleg elcsöndesedni. Ugye nem cél, tehát ugye... Nem. Hát meg igen, meg ilyen versenyeken, ahol 1200 etap van. Azt azért emlékszel a Peugeotba is, hogy már a 800-on is megbolondultál? Hát nekem az volt, amikor először megvettem az ilyen komolyabb, hát ugye vettem egy ilyen, ezt a fehér Subaru-t pályába járva, és lementünk bele Korzikára, és akkor mondta, hogy jó, soha többet. Tehát ez így poén, kimenni a Hungária körútra, addig poén, amikor ezret mész az autópályán, és tankulsz 2 óránként. Nem volt baj rajta. Ja, azért felfújva más hangja van. Valami csattogott bele. Csak a másik körben meg ki. Igen. És hol van vége? A másik kör után a cél. Aha, tehát igen, csak oda igen. kigurulni. Utána egyenesen is elmehetsz nyugodtan. Ők is mostanában úgy szoktak, hogy ne kell már kormányozni, mert kifutnak, mert van olyan szó. Hát meg akkor van időd lekapcsolni a programot. Igen, és nyugodtan gurulj egy kört, egy kör, és akkor vissza. mentél akkor, amikor a melegítés volt, és most 131-jel küld rá. Ott a kanyar előtt van a átmeneti fotocella. Tehát mikor meghúzod a jobbost, ott van egy mérőpontunk, és az 131 volt. És én 127-tel. Aha, amikor gyakoroltad, úgyhogy ez nem rossz elsőre. Hát pedig ott nagyon mondjuk ma még nem láttunk 122-nél többen. Igen? És az egy Kia EV6 GT volt, egy 600 lóerős villanyautó, úgyhogy ebből látszik, hogy azért a versenyautó az mindig máshol van. Egy más a szabadás. Igen. Látod, és akkor most kigurul egyenesen és lekapcsolja a programot. Értem. Pedig ugye az volt a baj. Na most drukkoljatok, csávok! Időmérés első kör, 43,502. Az új kocka formájú és sokak által picit kínainak tekintett M2-est nagyon vártátok. A fiúk pedig megpróbáltak legjobb tudásuk szerint menni vele. Azonban a sportos, kicsi BMW modell nem tudott annyira lépést tartani azokkal a kocsikkal, amiket kinéztünk ellenfélnek neki. Megkérdezem a receptet, hogy ezt hogy csinálja így. Más is lett a gyorsulás, jó van? Igen. BMW örülni fog, hogy ez megint jó idő lett. Ugye az M3 Touringnál volt ugyanaz a véleményünk mind a kettőn Csabival, hogy tök jó, hogy 510 dolláros, tehát na. Hát meg annak az eredménye, az felháborítóan hát, lett. De az nagyon ment, tehát hogy ehhez képest is. De ez is mondom, jóval jobban megy. Hát ő is magasabb fokozatban megy direkt, és ilyen 124, te 125-tel tudtál átmenni, ugye azt beszéltük Csabival is, hogy a Fábián kívül az a mai legerősebb átmenni. Én ott bátor vagyok, vagy hülye, még nem tőzzel. De hát ott hogy meg lódol. Igen. Hogy elkezd fel. Meg azt mondtam, hogy így a távolságban egyébként jobban áll neki a színünk közelről. Igen. Na kíváncsi vagyok. Az első kör biztos, hogy jobb, mert hát a rajt miatt alapvetően, igen. Volt, hogy úristen. Olyan gyors volt, hogy nincs meg az idő. Keresik. Menni kell még. 45,856. Összidő 1 perc 26,854.
A 24-es év egyik legizgalmasabb és legjobban várt adása volt az első igazi szuperkár a laptiming történetében. Kárai Tomi és az Audi meg is mutatták, mire képes egy ilyen autó, és Csabi köre bizony azóta is etalon, ha gyors vezetés téma valahol. Tomi, az első kérdésem az, hogy szépen mentél, az nagyon rendben volt, de milyen látni az autódat, hogy más vezeti? Ezt mindig szeretem megkérdezni a tulajoktól. Ezt az autót már egy pár éve kiadtam, vagy egy éve kiadtam már bérbe, úgyhogy ezt azért másabb látni, de az éles autómat azt annyira nem szívesen azt még ki. A szerelők se adják oda. Igen, az nem annyira. Milyen volt a kör egyébként, hogy érezted magad? Jó volt, egy kicsikét másabb ez az autó, meg ehhez a pályához más beállítások kellenek, mert most az autón a Mária Pócsi beállítások vannak. Ettől csak, hogy a nézők értsék, ide keményebbet használnál? Ide még egy kicsit keményebbet. Hogy itt nincs egyáltalán múron, még egy picikét keményebb autó kellene. Na nézzük! Meg az aszfalt is jobban tapadós, mint Mária Pócson. Könnyen vezethető autó, meg nagyon jó amúgy az autó, és szerintem menni fog nekünk, meg élvezni fogja. Hát az biztos. Azt szerintem életünk legnagyobb átmeneti sebessége. Máshogy fordul. Hát igen. Máshogy fordul itt ebben a kanyarban. Hát mert pályaversenyző persze. A pontossága gyakorlatilag a legnagyobb erejük mindkettejüknek. Hát, hogy minél nagyobb tempót át tudjon vinni, de igen. Fontos az is, hogy minél kevesebb métert menjen. Így van, meg egyébként azért az... A kigyorsítása ennek az autónak nagyon jó. És a kigyorsítás az hát meg ugye mindig az van, hogy nektek azt lesz számolni, hogy van mellettetek valaki. Óriási volt, Tomi, nagyon köszönjük. Hát ez hatalmas élmény látni ezt itt. Mindjárt megnézzük az időt. Az első kör ideje 43,572, az összidő pedig 1 perc 22,934. A sebesség támogatója a Bex csapágybebáruháza. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. Remek tuning, slick gumi és egy csodás Audi TT RS. Már is olyan eredmény jöhet, amit a német márka rajongói nagyon vártak is. Nézzük tehát ezt vissza. Miben nem széria? Nagyjából semmibe se. Igazából az a vicces, hogy a tulajsrác hozott ide hozzánk meg Golfert, ami azt hiszem az egyedül, ami jó időt ment. És akkor megtudta, hogy a TTRS ugye, vagy a TT ugye megszűnik, akkor azt gondolta, hogy még egy utolsót így bevásárol, és annyira jól sikerült, hogy tartalékmotort is vettek. Hogy azért hosszú távú célok vannak. Ugye egyrészt minden ilyen motortartóbak, váltótartó, minden ilyen ki van cserélve, ugye természetesen a futóműben, és minden őlincgátlók vannak alatta, a betét is más, ugye a fék tárcsa az a rendes széria, és hát ugye meglátod a semi-slick is, és ráadásul ezt most vette, ment fel nem tudom hány száz kilométert csak közúton, tehát a célé még látszik, hogy rajta van, de hogy egy kicsit bekoptatta, de most megy vele. Tehát alapvetően a legjobb állapot. Igen, tehát hogy ez egy R1-es a gumi, őrülteknek mondom, hogy ugye ez is egy viszonylag jónak számító semi-slick gumi, hát most majd kiderül. Ebben működött a rajtprogram, mindjárt 80 lett a kiindulási sebesség. Hát meg ugye most már sokszor elhangzott, hogy a Audi RS kínálatban nekem ez a kedvencem, bár azt hiszem a szériák közül az RS5 ment a legjobbat nálam. Így van. Nekem ez a tök jó súlyeloszlása, minden, tehát hogy így ebben a kocsiban benne van, hát egy tuninggal meg pláne, szerintem. Hát tuninggal meg slickkel, igen.
Hát igen, ez azért látszik, hogy ezen is a semi-slick a sokat segít. Persze. Én szerintem azért a köridejéből legalább egy másodperc, inkább másfél az a semi-slick. Abszolút nehéz is összehasonlítani a többi RS3-mal, mert nehéz. Mondjuk ebben meg tényleg az a veszélyes, hogy azt a 3 melegítőkört kellett mennem, hogy hátul legyen valami tapadás. Tehát, mondjuk azt ne felejtsük el, hogy jól emlékszem, a zöldön is semi-slick volt. Tehát igazániból akihez most hasonlítjuk mindkettőt, az kb. Ugyanez volt. Hopp, ott van. Ott beleakadt most. Ott is szar megállni valamilyen. Nem mozdul meg annyira hátulja, mint a izének, mint a 3-asnak. Első kör 44,512. Azt a 1 perc 25,921. Hogy ne csak benzines és dízelautó legyen a mai visszatekintőben, nézzük meg a driftelős kört H. András Ioniq 6-os modelljével, amelynek minden bizonnyal nem ez a normális felhasználási módja, de így legalább cserébe nagyon élvezetes. A tükörtől ki voltunk azért feszülve a kamerásban. Nem jó, semmilyen autóban nem jó. Az Audiban se volt jó, ebben se jó. A vezetés közben is zavart. Igen, mert nincs perspektívát. Hát nem csak az, hanem hogy megy egy folyamatos film, amit nem tudsz kikapcsolni. Igen. Meg ez meg volt, hogy ugye vezetsz, és egy sávot váltani, és belenézel a tükörbe, igen, nincs ott senki, nincs ott de semmi. nincs tükör. Igen, persze. Én törtem így össze majdnem Audit. Dubájban, vagy Abu Dhabiban, vagy hol, hogy így belenéztem a tükörbe, és így olyan dudálás volt hátra, és hogy a csávó nem figyel, akkor ott leírjuk az e-tron 55-öt. Nem, az iszonyat. Jó van, úszik, na. Mondhatjuk azt, hogy hát ennyi, tehát hogy ezt kell csinálni. Hát ez izgalmas ha már nem lesz. gyors, akkor legyen fun. Figyelj, a thumbnailt már látom. Az élményautó. De jó vagyok. Fun. Nyilván a súly miatt küzdős tud lenni. Persze. Neked még jobb lesz, mert agyon fogja melegíteni a hátulját. Igen. Csak már teljesítményesen lesz. 800 volt bírja. A gumi ez nem fogja bírni, az autó bírja. Miért mondja azt valaki, szépen, hogy nem szórakoztató a villanyautó? Ennyi kérem szépen, én mondtam, ez ilyen. És kellemes éget gumiszag. Hát de így kell ezt csinálni, tehát ha már nem a sok lóerő kell szerintem, hanem tényleg így legyen jó érzés vezetni. Tehát a Tesla ezt pont nem tudja, a Performance modell ezt tudja, de a Plaid ezt nem csinál meg 1000 lóerő, azt nem mered ott elkenni. Te talán igen, de így biztos de nem jó, nem esett jól azzal. Túl erős, félelmetes. Ugyanaz, mint az i5-ös BMW, féltem attól az autótól. És előtte ugye versenyben mentem az Ioniq-5-ennel, egy pillanatig nem féltem tőle, mert tudtam, hogy ott az a futómű, ott a torque vectoring, ami arra van, hogy megoldja a kanyart. Igen. Megmutatta, hogy tud viszonylag kultúráltan is fog fordulni. A műsor végére 2 igazi különleges BMW modell maradt. Elsőként nézzük meg, vajon megéri-e 65 millióért venni egy M3-ast, és akkor extraként elmondhatja valaki magáról, hogy neki bizony CS-e van. Ha már kiutaltam erre a Szor 2 árra, azt azért mondjuk el a nézőknek, hogy ez egy 60 millió fölötti autó. Igen. Hát így igen, mindennel együtt, hogy 65-be bele tud nyalogatni. Persze ebben rengeteg egyedi megoldás van, tehát hogy nem is feltétlen a mindennapi használatra van ez optimalizálva. És egyébként, amikor egy ennyire különleges autó van, ezt ugye annó még a M4 GTS-nél fejtegettük, hogy annak igazániból fölfele kéne menjen az ára, mert hogyha megvigyázod, akkor... Hát mindegyiknél, akár Porsche-knél is látszik, hogy meg jelenés után valamennyit még esik, csak utána ugye, mivel ez egy limitált, utána elindul felfele, és ugye nagyon gyakran már mondjuk 10 éven belül eléri a újkori árát, vagy akár még több. Ez is ugye ilyen szempontból az egy érdekes kérdés, hogy ez a CS, ez fog-e olyan nagyságra felmenni. Ugye, ami sokszor elmondtam már, az E46 M3 CS-ről az egyik kedvenc autó. Igen. Hát az is 100 000 euró alatt már nem találsz nagyjából, ha belegondolsz. Nagyon durva.
Nekem ilyen nagy régi kedvencem a 190 Evo 2, de hát az is már 100 000 euró alatt sehol. Pedig ha végig gondolod, oké, hogy nagy szárny van rajta, de hogy alapvetően egy belseje nem megváltozott. Igen, de azért egyszerű kocsi, igen. Gyönyörű, meg imádom, tehát tényleg egy hát meg azért futómű más, meg minden, csomó minden más, de igen, tehát hogy az is így, amikor beleülsz, nem azt érzed, hogy a fullos... Itt az is különbség, itt még a középkonzol is itt alul más, tehát hogy egy csomó mindenen okoskodtak, hogy még súlycsökkentés legyen. Egész jó volt a rajt, pedig nem éreztem igazi nagy programot, vagy csak ilyen halka programja? Igen. Ugye ugyanezen a rendezvényen volt egy ilyen, hogy hívtuk? Hát mutatványos. Igen, volt egy M4 GTS-nek néző valami. Egy játékban, amit nem tudom melyik játék, annak a dizájnja volt ráhúzva egy ilyen két. Hát meg egy olyan nyitott kipufogó rendszer, hogy mondták, hogy míg megy a rendezvény, addig óvatosan lopakodjak be a Box utcába. De az annyi volt, mintha lőttek volna mindenkit. Sokat kell várni a kigyorsítással. Ott fékez a... 114. Azért a RS3-mal meg a TT-vel 15 környékén mentetek. Hát de ugye a semi-slick gumit. Ja, a semi-slick volt a jobb a kigyorsítása, igen. Tehát hozzá ezzel ugye nincs semi-slick. Igen. Őszintén szólva gyors, de azt az eszeveszett időt nem látom benne, azt lehet, hogy fogok majd csodálkozni. Lehet, hogy Macan GTS szindróma lesz. Hogy csak csendes gyilkos? Igen. Utána megveri a 200 lóval, vagy 150 lóval erősebb autókat. Szépen fordul ki. Szépen, csak én nekem olyan, mintha várni kéne neki. Hát nem akkora extrém nagy a tapadás. Majd most kideríthetjük azt is, hogy az XM modellből vajon meg kell-e venni a Red Label verziót, amely még egy picivel többet és jobban tud, mint az alapváltozat. De ez a különlegességnél, amikor még egy kis csilivel megszórod. Igen, abszolút. Tehát ugye ez ebből is bélszín homár ágyon. Kb. Ugye ez egy limitált darabszámú autó, tehát hogy ebből tényleg nem létezik olyan sok, ez nem csak egy XM, hanem abból is a top, ez a 750 lóerő 1000 Newton, ez azért egy nagyon durva szám, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez hogy fog itt mozogni a szolid alkatával. Szerintem betorpan a rajtnál. Az sportautókat meghazottoló tempó, igen. Hát figyelj, 1 millió Newtonméter meg a... És az a kemény, hogy nem csak, hogy megmozdul a hátulja, hanem elkezdi megemelni az elejét, és kihajtja a hátulja a kanyarból. Nagyon durva. Picit megint megmozdult neki gyorsításon. Ott lehet egy külön kihívás megállni. Megállni, igen, arra kíváncsi vagyok, az hogy lehet, meg azt a kanyart ugye ezzel a súllyal befordulni, ott mindig szoktatok csúszkálni. Igen, kicsit hallom, hogy úszott, igen. Az a baj, hogy beleváltott, és ugyanúgy, mint a Supercar, nem fáradt el tőle. 109 az átmeneti sebességes rácok. Úristen! Jézusom! Hát, ha valami beteg... Jó, hát valamivel el kell menni a boltba, vagy elvinni a gyereket az óvodába. Igen. Hát csak csúnyán beszélni tudnék, az az igazság. Az első körideje 47-es, 859. Az összidő 1 perc, 30,855. Ezek voltunk a hétre, meg volt az első fél év, de tartsatok velünk majd jövő héten is, amikor a 2024-es év második felét fogjuk áttekinteni. Addig is kövessétek a csatornát, hiszen jönnek friss adások, kövessetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, ott vagyunk a TikTokon is, jövő héten pedig találkozunk a Laptiminggal, addig is sziasztok! Modell és hobbi, a Modellautóbázis.
Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.